Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves polgárőrök, hozzátartozók, akik ezen a szép napon eljöttek hozzánk, és nagy tisztelettel köszöntöm megjelent kapitányurakat, jegyzőasszonyt és minden olyan szervezet vezetőjét, aki a polgárőrséggel együtt dolgozik. Én úgy gondolom, hogy polgárőrnek lenni kiváló dolog, önzetlenül segíteni egy település életét, békéjét, nyugalmát, és ezt újra és újra megtenni, amikor az ember szolgálatba lép, ez egy nagyon nagy dolog. Én a gárdonyi polgárőrség munkáját ismerem, és elmondhatom, hogy ezt a szót, hogy önzetlen, ezt újra és újra ki kell emelnem. Vannak olyanok, akik úgy gondolják, hogy ha valamilyen tevékenységet végzek a közjavára, akkor majd azt kamatostul kapom vissza valahol. Ők nem azok. Ők azok, akik önzetlenül, becsülettel, tisztelettel végzik a munkájukat, de így van szerintem a megye polgárőreinek. Mindegyike. Én úgy gondolom, hogy minden polgárőr az jellemző, hogy önzetlen, fegyelmezett, tudatos és nagyon komoly szervezett munkát végez. Én úgy gondolom, hogy elsősorban a településének a közbiztonságáért, a bűnmegelőzés, és ezt szeretném nagyon aláhúzni, a bűnmegelőzés keretein belül. Én nagyon örülök, hogy az időjárás is kegyes hozzánk, nagyon örülök, hogy ennyi családtag eljött, hiszen hagyomány ez már, 12. polgárőrnapot ünnepeljük, mindig szembe találkozunk, és ez egy nagyon pozitív dolog a családtagokkal. Az eredményeinkről nagyon hosszasan lehetne beszélni, ettől egy kicsit most eltekintenék, de azt szeretném aláhúzni, és egyértelműsíteni, hogy a családtagok nélkül ezeket az eredményeket nem tudnánk produkálni. Én tisztelettel megköszönöm a családtagoknak azt az önzetlen segítséget, amivel hozzájárultak a férjeik, feleségeik, tehát a polgárőreinknek a biztonságos, nyugalmas háttér teremtéséért, és ezáltal a polgárőr feladatok hatékony ellátásához. Én egy dolgot szeretnék kiemelni, szeretném önöknek és minden Fejér megyei polgárőrnek megköszönni azt az együttműködést, amit immár ugye jubilál a polgárőrség ebben az évben, és 20 éves a polgárőr mozgalom, amelyet önök támogatásként a megye közrendje közbiztonságáért tettek és nyújtottak. Stratégiai szövetségesünk mindig mondjuk, de nem elégszer, az önkormányzatok és a polgárőr szervezetek. A rendőrség nélkülük, önök nélkül nem tud eredményesen dolgozni. A polgárőr érdemkereszt aranyfokozatát idősebb Kaszner László, Puszta-Szabolcsi polgárőrség tagja kapja, aki ebben az évben ünnepli 80. születésnapját. Kapta tehát a díjat, aki ugye idén ünnepli 80. születésnapját. A polgárőr érdemkereszt ezüst fokozatát Ambrus Ferenc, Pázmánti polgárőrség elnöke kapja. Polgárőr érdemkereszt bronzfokozat Bárány Vilma, Alcsút-dobozi polgárőrség elnöke. Év polgárőre kitüntetést kapnak Dörömbözi Sándorné, Ráckeresztúri vagyon- és polgárőrség tagja. Valamint Tóth István, Mór város polgárőr egyesület tagja. Szabó Judit, Gárdonyi városi polgárőrség tagja. Valamint végül, de nem utolsó sorban, Turányi József, Gárdonyi városi polgárőrség tagja.
Egy szó, mielőtt mennél, kell még egy ölelés, ami végig elkísér. Az úton majd néha gondolj reám, ez a föld a tiéd, ha elmész visszavár. Nézd rám, és lásd, csillagokra lépsz. Nézd rám, s tova tűn a régi szenvedés. Hol a pár az égig érde, ott megérint a fény. Tudod jól, hova mész, de végül hazatér. Szállj, szállj, sólyom szárnyán, három hegyen túl. Szállj, szállj, ott várok rád, ahol véget ér az út.
at my preacher rates me on road.